Sziasztok! Ikellángokat nézzük meg, hogy mi újság velük. Az én olvasatomban kizárólag egy férfi és egy nő kapcsolata lehet ikelláng kapcsolat. Az okát azt majd egyszer máshol, illetve az ikelláng kapcsolódáson elmondtam, és ez a kapcsolat nem kifejezetten arról szól, hogy ő nekik egymással párkapcsolatot kell létrehozni, de kifejezetten arról szól, hogy nekik egymással dolguk van. Nem olyan értelemben, ahogyan addig a találkozás előttig éltük az életünket. Ez a találkozás mindent felforgat, mindent megváltoztat, az egész létezésünket változtatja meg. Ha nem is akarjuk elfogadni, akkor is így történik, mert azt tapasztalom, hogy ez nem visszafordítható, hanem ez már életünk végéig velünk marad, ha ez megtörténik. Viszont éppen ezért jó, hogyha megnézzük azt, hogy áll a kapcsolat, vagy hogy halad a kapcsolat, és menet közben elmondok néhány dolgot még, amit vagy már mondtam, vagy még nem. Szóval, amit erről lehet tudni, mert hogy igen, nagyon sok mindenkivel beszéltem már, aki hasonló cipőben jár, és rengeteg tapasztalati tudást gyűjtöttem össze, és itt ezt hoztam meg veletek, akik erre a videóra kíváncsiak. Úgyhogy meg is nézzük, hogy mit lehet tudni, hol tartanak ők, ez az ikelláng kapcsolódás hol tart a jelenlegi helyzetben, a jelenlegi időben, vagy amikor te éppen nézed ezt a videót, hol tartanak ők. Ami nyilvánvaló, az az, hogy a férfi, ikelláng férfi tagja, ő nagyon rosszul éli meg a befelé fordulását, nagyon reménykedik abban, hogy itt valami jobbra fordulnak a dolgok az életében, és végre ennek a folytonos változásnak végre vége lesz. Legalábbis ő pillanatnyilag ezt látja magában, vagy ezt reméli magában, amikor magába néz, amikor elbeszélget saját magával, de ilyenkor még mindig csak az ego beszélget, mert ilyenkor az ego szokta elsorolni a kívánságait, és egy ikelláng kapcsolódásnak az a legnagyobb kihívása, hogy képesek legyünk megengedni azt, hogy nem mi mondjuk meg, hogy mi történjen velünk. És itt félrevezető lehet, hogyha ezt úgy értelmezzük, hogy a vonzás törvénye nem működik. Ez egy sokkal bonyolultabb rendszer, mint ahogy azt emberi ésszel föl lehet fogni. Ezt amikor benne van az ember, és már megvan egy bizonyos rezgés szintje, egy tudatszintje, mert ugye ennek az is a célja, akkor kezdi sejteni, tehát ez csak sejtés szinten marad meg. Megnézzük akkor, hogy mit szeretne itt az özvegy férfi, mi az, amit meglát magában. Ugye valószínűleg erre a kettejük találkozására gondol vissza a múltban, hogy milyen váratlan volt ez a találkozás, és hogy mennyire értékes is volt, ugyanakkor tényleg váratlan, és ahogy mondtam az elején, teljesen felborítja egy ilyen találkozás az ember életét, és ő is valahogy így éli meg. Elképzelhető, hogy ilyeneket gondol, hogy azóta, amióta vele találkoztam, azóta minden tönkrement, azóta vált rosszabbá az életem, azóta jöttek a nehézségek az életembe, és ez bizony gyakran így is van, hogyha csak a fizikai síkot nézzük, és tulajdonképpen ez teljesen normális velejárója, hogy az embernek elkezdenek így a fejére potyogni olyan dolgok, amikre azt gondolta, hogy hát az aztán velem nem, és mégis megtörténik.
és valahogy így ilyesmit élő meg, ezért reménykedik abban, hogy végre valami jobb jön már neki. Még megnézzük itt ezt a szerencsétlenséget. Hát ő a jobbot úgy tűnik az anyagi síkon gondolja, még mindig itt tart, bár itt középen itt a lelkész, de itt akkor ebben az esetben nem biztos, hogy ő a lelki jobbra gondol, hanem arra, hogy megújuljon már végre az ő anyagi helyzete, az ő anyagi stabilitása, és ebben vár ő változást, mert hogy még így fordítja le, hogy ami azóta történt, az csak a fizikai világon látja, a világban történteket látja, és nem látja azt, hogy ő közben belül esetleg elkezdett átalakulni. Megnézzük akkor, hogy egyébként, ha ilyen gondolatai vannak, akkor hogyan gondol, mármint így magával, az életével kapcsolatosan, de akkor hogyan gondol az ikerlánkjára, hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérnék szépen, és az a kérdésem, hogy hogyan gondolnak egymásra ezek a ikerlángok. Először a férfi mit gondol a nőről, és a nő mit gondol a férfiről. A férfinál láthatóan megint azok azért elő, ami az előbb is volt, tehát, hogy itt, amikor ők találkoztak, akkor az egy nagyon újdonság volt a számára, a múltban is, és nagyon értékes, és nagyon-nagyon szuper volt. Egyúttal jelezheti ez azt is, hogy a gondolataiban az is jár, hogy valahogy meg tud-e újulni az ő kapcsolatuk, hogy vajon milyen újdonság jöhet még ebben a kapcsolatban, vagy mi az, amit még itt a társa, a ikerlánk párja föl tud neki mutatni. Megnézzük még, akkor mit tudhatunk meg itt a férfi gondolatairól bővebben. Itt ebben a gondolatsorban minden bele van, vagy le van írva, ami tipikusan egy ikerlánk kapcsolódásnál nehezítő körülményként ott van. Itt van a nehezítő körülmény, tehát hogy az ő gondolataiban az a legfontosabb, a vele az ikerlánk párjával kapcsolatosan, hogy ő szinte betegje ennek az egésznek, nem tudja kezelni, mert ott van nehezítésként a családja, aki lehet a születési családja is, tehát testvérek, szülők, de lehet párkapcsolata is, ahol van rendes folyamatban lévő családi élete, és úgy jött az életébe ez az ikerlánkpár, és ami a nehezítés még itt, hogy hátra kellene hagynia neki ezt a meglévő párkapcsolatát, vagy azt az elköteleződést, ahol ő még ott van, bár lehet, hogy már mondjuk elvált, de még nem zárta le lélekben, energetikailag. Még akkor sem, hogyha ott rengeteg negativitás érte, viszont ami még itt a gondolataiba eszébe jut, hogy nagyon eltérőek lehetnek ők. És emiatt aztán nagyon távolnak érzi a kettejük lehetőségeit egymástól. Megnézzük, hogy akkor a női hogyan gondol a férfire. Láthatóan ő már ilyen apátiába, vagy nem ilyen, tehát nem a negatív értelembe vett, hanem ilyen mindegy állapotban van, inkább így mondom, mert ez nem az alacsony szintű apátia, ami 20-as
30-as tudatszinten van, hanem ez az állapot, amikor neki teljesen mindegy, hogy most akkor mit csinál a férfi ikerláng, jön, nem jön, majd lesz valahogy. Megnézzük, hogy akkor mi az, amit még itt tudhatunk erről. És ez nagyon is jellemző lehet, hogyha valamelyik fél, és általában a női ikerlángfél az, amelyik tudatosabb, hogy ő neki már mindegy, hogy jön-e vagy sem, mert ő meg van róla győződve, hogy ők egy pár. Tehát, hogy ő biztos abban, hogy ők összetartoznak, és majd amikor eljön az ideje, akkor jönni fog. Itt is azt mutatják a lapok, hogy időnként olyan váratlanul találkoznak, olyan váratlan a kettejük találkozása, hogy őt magát is meglepi, de ahogyan korábbi videókban sokszor elmondtam már, és most is mondom, hogy amikor az ikerláng kapcsolódás aktiválódik, tehát ők találkoznak, akkor onnantól kezdve ez égirányítás alá kerül. És mi emberként csinálhatunk egy csomó mindent, nem mi, nálunk van a marsalbot, mi egyszerűen csak azt tudjuk tenni, hogyha nekiállunk és önmunkázunk. És annak számtalan módja van, én látom a világban azt, hogy amit el lehet évekig, évtizedekig, sőt több inkarnáción keresztül is húzni, meg van egy olyan, ami gyors eredményt tud hozni, és gyorsan lehet egy lépcsővel tovább lépni. Ezt képviselem én ezt látom, én ezt tapasztalom, és akik beleállnak ebbe, azoknál ugyanezt tapasztaljuk, hogy lehet, hogy van egy fél év ilyen nagyon nehéz időszak, vagy 2-3 hónap, de utána meg olyan látványos fejlődések tudnak történni, olyan látványos pozitív energiák tudnak bejönni az életükbe, hogy ezért én ezt úgy nevezem, hogy ahogy a Einsteinnek megvolt a fizikában az ő maga kvantumugrása, ebben is van egy ilyen kvantumugrási lehetőség, és nem kell végigjárni mindent, és nem kell azt a 25 vagy 125 elmegy, visszajön játékot lejátszani, hanem 1-2, és akkor utána már hiába megy, akkor már nem fog fájdalmat okozni, mert pontosan tudjuk, hogy miről van szó. És itt ezek a gondolatok benne lehetnek ennek az ikerláng női felének az agyában. Ő valahogy, mondom, tehát ő már sok mindent tud, sok mindenre ráébredt, és ő valószínűleg sokat dolgozott már ezért. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak bennük, milyen érzelmeik vannak. Mit éreznek ők egymás iránt, ez a kérdés. Milyen érzéseik vannak, mit éreznek ők egymás iránt. Kettőt ismét, és akkor a férfi mit érez a nő iránt. És a nő a férfi iránt. Elég meglepő, de a férfi nagyon-nagyon szerelmes. Azért meglepő, mert itt úgy érzem, hogy ő már el is fogadta ezt a tényt, hogy ő mennyire szerelmes. Tehát, hogy itt nem csak energetikában van itt meg ez a mély szerelemérzés, hanem valódi gondolati, tehát tudatosodásban is, hogy elfogadta ennek a tényét, hogy ő menthetetlenül beleszeretett valakibe, hát nevezetesen a női kellágjába. Nézzük akkor, hogy mit tudunk még erről meg.
az is látszik, hogy ezt hatalmas lelki tusa, lelki átalakulás előzte meg a kapcsolat, tehát a találkozás után. Rá kellett ébredni arra, hogy ez nem megszakítható kapcsolódás, és sok szomorúsággal, sok ilyen gyászsal, lelki gyászsal járt ez együtt, mire ő erre a következtetésre jutott, hogy akkor ő tulajdonképpen ebből nem tud szabadulni, mert hogy ő menthetetlenül beleszeretett itt a társa az ikerlángba. A női részről pedig azt látjuk, hogy ő folyamatosan befelé figyel, viszont időről időre elemzi, értékeli a férfit. Megnézzük akkor itt mit jelent ez a nem is biztos, hogy a férfit értékeli, hanem azt értékeli, vagy azt elemzi, hogy a vágyak azok mennyire tudnak felizzani időnként, és aztán elcsitulni, tehát hogy ennek milyen hatása van az érzelmeire. Ettől van az, hogy időnként nagyon is úgy érzi, hogy teljesen bele van habarodva ő is a férfiba, és máskor meg azt érzi, hogy hát ezekkel a vágyakkal azért bánjunk csinyán, és mégis úgy látszik, hogy ő azért tudja, hogy mi történik itt kettejük között, észszel is tudja, és érzésben is, de valahogy ő most már így viszonylag tudja kontrollálni az érzéseit, hogy ne vigyék el őt ebbe a hisztis állapotba. Megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hét ennek az ikerlángnak az életében, energiáiban leginkább, hogyan alakul ennek az ikerláng párnak a következő időszaka, mit tudhatunk meg róla, hogyan alakul az ikerláng pár következő időszaka 1-2 hétben. Úgy látom, hogy itt nem lesz azért egy örömteli beteljesedési időszak, nem az vár rájuk. Sokkal inkább a kétségek időszaka következik. Nem túl gyakori találkozás. A szenvedélyek megélésének nem lesz nagyon lehetősége, bár annak ellenére nem lesz, hogy nagyon fokozódik bennük ez a szenvedély, és mégsem úgy tűnik egyelőre, hogy ezt vagy mégis meg tudják oldani a találkozást. Megnézzük itt középen, mit jelent ez a kevés pénz, mi az, ami mégis a találkozásra, ugye mondtam, hogy nem sok esély van. Itt viszont azt mutatják a lapok, hogy ha mégis esély lesz, az azért lesz, mert mondjuk valamelyik őjüknek a kapcsolatával van olyan kommunikáció, olyan beszélgetés folyik le, vagy olyan téma kerül előtérbe, ami egyfajta, hát valamiféle szerencsét hoz abban, hogy ők mégiscsak találkozhatnak. Úgyhogy ez néhány nézőnél, aki nézi most ezt a videót és érintett ilyenben, nekik esetleg ez így emiatt jöhet össze, hogy valahol, hát nem is azt mondom, hogy kiderülnek a dolgok, hanem valamire rávilágít, és emiatt aztán lehet, hogy ez megtörténik.
És, mint ahogy mondtam, ide mindenképpen kell, és a szerencse is erre is utalhat, hogy a sors is közbeszól, tehát a szerencsekerék, ugye most itt a Fortuna az, aki a sors is közbe tud szólni, és hát megmutatja magát. Megnézzük a veszteséget még, hogy mi az, ami itt a problémát okozhatja, az végül is az, hogy hát a női félnek mondjuk, vagy ha nem a női félnek, akkor a férfiág, vagy férfi oldaláról az ő körülötte lévő női valakiének, aki ilyen, annak a múltbeli szokásai, vagy a női megnyilvánulásai lesz az, ami a nehézséget okozza. Neki kell tulajdonképpen változtatni a saját szokásain, az eddigi dolgain, és ez lehet bármi, ami itt feladatként ő neki ez az ikellán kapcsolódáshoz, mert azt tudni kell, hogy ugye rengeteg ilyen apró életfeladatunk van, amikor megszületünk, nem csak egy-kettő, van ilyen egy-két nagyobb, és aztán annak a kiegészítéseként, vagy alátámasztásaként, vagy feladatként van mellette sok. Hát van, akinek csak 3-4, van, akinek meg 15 mondjuk, tehát ilyen nagy szórás van, hogy kinek milyen megfejlődendője van, és az ikerlángoknak mindig több van, mint egy-kettő. Tehát azt tapasztalom, hogy és nekik sokkal nehezebb, illetve azoknak nehezebb, akik már mondjuk sokat szóra próbálják, és ilyenkor vannak a nehezítések, hogy például párkapcsolatban vannak, mondjuk a nő az idősebb, vagy nagy a korkülönbség, gyerekek is vannak, a társadalmi különbségek is vannak, szokásbeli különbségek is vannak. Ez mind nehezítés. Az lenne, vagy legelőször, amikor ők találkoztak, akkor mindketten önállóak voltak, sok inkarnációval ezelőtt önállóak voltak, és lehetőségük lett volna együtt leélni az életet, de hát ez nem jött össze, sok minden oka volt, és akkor emiatt ezt újra és újra és újra próbáljuk, és most rengeteg, most egy olyan világot élünk, vagy olyan isteni kegyelem van, hogy rengeteg információt kapunk, én biztosan, hogy ezt hogyan lehet, mint ahogy mondtam, megvan ennek is a kvantumugrása, és hogyan lehet ezt lerövidíteni. Ezért én nagyon esélyt látok arra, hogy sok mindenkinek jöhet össze, de ezt a kvantumugrással tudja csak megugrani, addig nem. Tehát ezt a eddigi próbálkozások, ahhoz nagyon-nagyon nagy erő kell hozzá, hogy valaki mindent magától megoldjon. Nagyon sok képesség és sok isteni segítség, és főleg szerintem érteni kell a lényegét, hogy mi miért történik. Hát én így gondolom, persze nem 100%, hogy csak nekem van igazam, de az eddigiek azt mutatják, hogy azért ez jó irányba halad. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek, és remélem, hogy valamilyen segítséget tudok ezzel is adni nektek, akár azt is, hogy hitet ébreszt bennetek, már úgy értem, hogy nem egy elveszett dolog ez az egész, amin átmentek, és ez egy olyan hihetetlen és csodálatos dolgok tudnak történni, hogy két embernek ugyanaz a betegsége van, ugyanaz a megélése van, és amikor ilyeneket élünk át, akkor ez valami fantasztikus, hogy hogyan lehetséges ez egyáltalán. Ilyen nagyon-nagyon csodás dolgokat találtak ki az égiek egy ilyen ikellán kapcsolódásnál. Erről és sok minden másról is beszélgetünk, amikor személyes találkozók vannak. A következő augusztus 15-én lesz. A leírásba beteszem
a jelentkezési linket, igazából a regisztrációs linket. A legutóbbinál is este 8-ig voltunk itt, olyan nagyon sok mindent beszéltünk reggeltől estig, úgyhogy mindenki fölteheti a kérdéseit, mindenki folyamatosan tud beszélni, és mellette azért időnként egy-egy kisebb plusz információt adok ott is, és aztán mindent át tudunk beszélni, úgyhogy a női nézőknek, hallgatóknak ezt javaslom, hogy nézzék meg és éljenek vele, mert ez egy nagyon különleges dolog. Ott megtapasztalhatja, akik ott vannak, hogy nincsenek egyedül a bajukkal, másnak is van, és jönnek ötletek meg, hogy ki hogy élte túl, meg hogy mit csinált. Nem csak én mondom, hanem másoktól is lehet hallani, hogy náluk mi történik, és ez tud energiát és erőt adni. Úgyhogy köszönöm, hogyha ebben is részt vesztek, meg azt, hogy itt vagytok és hallgatjátok, és nézitek a videót. Köszönöm a kommenteket is, meg a lájkokat, meg mindenféle interakciót, a feliratkozásokat is, és mondom, a leírásban és az első kommentben ott lesz a regisztrációs link. Sziasztok!